hogy amikor az élet elködösödik és elfakul a lenyugvó naplemente, lelkem hozzád mehessen bűnérzet nélkül. De én tudom, hogy velünk vagy, áldunk és kérünk téged, teremtőnk. Add meg nekünk, hogy magjainkat elültethessük, dicsőségedre felnevelhessük. Vízpartján az ég alatt, tűz mellett a földön. Szó az örömre hívó, szóljon hát a szép szó az igazságmondó. Szóljon hát a szép szó az örömre hívó, szóljon hát a szép szó az igazságmondó. Lánc, lánc, eszter lánc, egy célna volna, saját volna, mindjárt kifordulna. Lánc, lánc, eszter lánc, egy célna volna, saját volna, mindjárt kifordulna. Szóljon hát a szép szó az örömre hívó, szóljon hát a szép szó az igazságmondó. Szóljon hát a szép szó az örömre hívó, szóljon hát a szép szó az igazságmondó. Szóljon hát a szép szó az örömre hívó, szóljon hát a szép szó az igazságmondó. Szóljon hát a szép szó az örömre hívó, szóljon hát a szép szó az igazságmondó. Hatalmas lélek, akinek a hangját hallom a szélben, akinek lehellete lelket ad az egész világnak. Hallgass meg engem, mert én kicsiny és gyenge vagyok. Nekem szükségem van a te erődre és a te bölcsességedre. Engedd, hogy mindig gyönyörűségben sétálhassak, és tegyél úgy velem, hogy szemeim örökké élvezhessék a vörös lila naplementét, és füleim hallhassák a te hangodat. Tegyél engem bölcsé, hogy megértsem mindazt, amit népemnek, őseimnek megtanítottál. Engedd, hogy megtanuljam a leckét, amit minden falevélben és kőben elrejtettél. Keresem, kívánom az erőt, nem azt, amely hatalmasabb, mint testvéremé, hanem azt az erőt, amellyel az én leghatalmasabb ellenségemet, azaz önmagamat legyőzhetem. Hogy amikor az élet elködösödik és elfakul a lenyugvó naplemente,
lelkem hozzád mehessen, bűnérzet nélkül. De én tudom, hogy velünk vagy, áldunk és kérünk téged, teremtőnk, add meg nekünk, hogy magjainkat elüldessenek. Hagy mutassam be ön, parancsoljon, és nézze végig a kiállítást. Úgyhogy Orient Enikő, textil és origami művész, aranytulipán díjas origami művész. Itt van a arany angyalörő festőművész, akinek ez a két gyönyörű Szent István alkotás tulajdonítható, itt ő készítette. Gyere közelebb, Klárikám. Gyere, Klárikám, mit mondjak neked? Újságíró vagyok, aztán jó, újságíró. De itt vannak a számítógépes szakértőjén, akik a mai világban már... Akkor is, igen, mikor Kaláka munkára itt voltunk erdőkültön, igen. És a Szél Péter itt látja, ő videót készít, igen, ő készít. A képviselő... Mi a képviselőtestület fele vagyunk. A képviselőtestületnek a jeles képviselőit többszörösen is köszöntenünk kell, mert a Házat Hazát Alapítvány a testület döntésének köszönheti azt, hogy 10 építési telket kapott, pontosabban ezt nem az alapítvány kapja, csak azt addig használatra, amíg építkezik, hanem azok a családok, fiatal családok, akik ide be fognak költözni Erdőkürtre, és hozzájárulnak ahhoz egyrészt, hogy a település fenntartható fejlődése az megmaradjon, mert az óvodába hoznak gyereket, az iskolába hoznak gyereket, és ráadásul nem öregszik el a település, hanem fiatalodik, akik kovászai lehetnek a településnek, és el kell mondani, hogy mi nagy gyönyörűséggel jövünk ide, mert nem csak az idevezető út csodálatos, pláne most, hogy nyílik a repce, és az üdezöld és a sárga keveredik, hanem majd kicsikét sétálunk, meglátjátok, hogy gyönyörű, timpes, dombos a település. Egyik fele szebb, mint a másik, tehát a legjobbakat lehet rá mondani. Akik ide költöznek, nagyon jól fogják járni, ráadásul úgy, olyan formán dolgozik az alapítvány, hogy aki ide jön családos, annak legyen munkája, az akarjon valamit, tegyen másokért és önmagáért, legyen családja, és van, aki távmunkába fog dolgozni, mint ugye a számítógépes mai világban már ez nem probléma, az egyik családnál a családfő az ilyen, aki ide is fog besegíteni, meg távmunkába is fog dolgozni. Aztán a másik fantasztikus dolog, hogy Kálon épült egy rendőrös nemrégiben, és ott a fiatal rendőröket toporoznak, és ott úgy néz ki, hogy 2 olyan család lesz, az egyik, akik bevállalják a 3 gyereket, tehát a csokra jogosultak lesznek, és ez a telek, most megint visszatérek, hogy újra köszönetet mondjak a településnek, mert a csokot nem lehet használni telekfinanszírozásra. Tehát azt nekik egyébként meg kellene venni, ki tudja mennyiért, és itt a településnek köszönhetően az építési telek az rendelkezésre áll, és még egyszer hangsúlyozom, egyik szebb, mint a másik, és akik a rendőröknek a belügyminiszter úr megígérte, hogy kamatmentes munkavállalói hitelt kapnak, tehát így nekik összeáll az építkezésnek a költsége, egy kis magánerő nem baj, ha van, úgyhogy meg hát a Kaláka munka, mint ahogy Kalákában dolgoztunk itt már Erdőkürtön, mert Erdőkürt a Mária útnak az egyik állomása, és ezt a gyönyörű állomás helyet ezt érdemes megnéznünk, az itt van egész közel, és ott dolgoztunk, festettük le együtt, de együtt a településsel, mert van itt egy egyesület, hogy hívják pontosan az egyesület? Faluvédő és Szépítő Egyesület, velük együtt kalákáztunk, gyomláltunk, festettünk, füvet nyírtunk, mindent, de lényeg az, hogy gyönyörű, mint a település többi része, úgyhogy még egyszer köszönöm nem csak az alapítvány nevében, hanem azoknak a fiataloknak a nevében, akik így ide jöhetnek.
Én bízom benne különben, hogy itt megtalálják őket, mert én is egy ilyen gyűjtment vagyok. Gyűjtment, Fióka gyűjtment, hány éve? Én ezek 10 éve, hogy itt élek, és itt találtam meg a boldogságomat. És tényleg a falunak a szépsége engem is elvarázsolt. Bár, megmondom őszintén, én nem arról a szép vidékről, a Vacsa felől, hanem Káló felől. Onnan nem olyan szép. Ja. És mégis ide jöttem. Hát Kálónként jöttünk keresztül most. Úgyhogy szép, én nagyon szeretem ezt a hegyvidéket, ezt az erdős, limbes-dombos vidéket, és tényleg a lakosság is. Hát ugye eleve bizalmat szavaztak nekem, mint képviselőnek, azért nem semmi, amikor valaki gyűjtment, és mégis befogadják. Igen, biztos, hogy jól fogják érezni. Tehát azért akkor ezek szerint itt nem annyira erős ez a gyűjtment bélyeg. Probléma, nem. Itt nagyon jó az új betelepülőknek a hozzáállás és a falunak a hozzánk állása. Hát már eleve én azt hiszem, hogyha egy ilyen település, vagy ilyen polgármester asszony van, mint a Szevenszkinél Palik Katalin, aki hát egyrészt elmondhatom, hogy egy nagyon kedves személyiség, de látom, hogy a településnek maximálisan kovásza, és mint ahogy elmondta, hogy ugye itt nincsen az, hogy az egyik a pénzügyes, a másik, hanem mindenki mindent csinál, tehát állandóan közösségben dolgoznak együtt, és ez megint csak egy nagyon fontos dolog. Úgyhogy így ma lesz ez az ünnepség, 27 éves évfordulóját ünnepli az alapítványunk, 92. áprilisában jegyezték be a bíróságon, és összekombináltuk a polgármester asszonnyal, megbeszélve, hogy a családi nap keretében az pont tökéletesen illik, mert ugye a fiatalokat kell visszahozni ezekre a gyönyörű településekre, hogy ez az ország fennmaradjon. Úgyhogy, apám megőrizte, édesapám megbecsülte, édesanyámtól tanultam a magyar nyelvet én. Szülőföldem ékessége, az én hitem hirdetője, szép nyelvemnek 100 virága nyíjál büszkén. A világra szép szerelmem, Magyarország, én szerelmem, ez az ország, a virágja piros, fehér, zöld. Szép szerelmem, Magyarország, én szerelmem, ez az ország, áldott legyen mindig ez a föld. Ha megkívánják szép virágát, letörhetik, aranyágát letörhetik, de nem bánom, mert újra kihajt a virágon. Szép szerelmem, Magyarország, én szerelmem, ez az ország, a virágja piros, fehér, zöld. Szerelmem, Magyarország, én szerelmem, ez az ország, áldott legyen mindig ez a föld. innen indul az alapítvány 92-től, így megy tovább,
és akkor ott a végén a Boldogúri Bobuda, minden régi mindenféle pólók, szatylók, szólapok, Kézi a tárlatvezető. Ja, itt aztán lehet a könyveket lapozgatni, ilyen könyvekben dokumentáljuk, hogy mit csinálunk, meg a cikket is, hogy milyen környezetben kell dolgozni, ahogy esetleg milyen gazdasági jellemzők, meg mindenféle látjuk. Ezt a Kármán éjszakánként csinált ezeket a könyveket. Igen? Jó, fogom akkor, jó? Fogom. Ja, hoppá. És akkor itt vannak, tehát ezek mind annak a dokumentumai, akkor ilyen különböző előadás. Jó, ez volt az volt. Ennek vesztegettünk együtt. Ja, együtt vesztegettetek. A persze, itt nagyon nagy munkában. Gyönyörűek a virágok. Ugye? Igen, igen. Kartalról szereztem. Fantasztikus egy ilyen család. Gyönyörű fóliák vannak, úgyhogy kézükkel majd intéző mindjárt. Tessék, vissza. Várjuk, hogy gyertek végre. De tudod, hogy az a legnagyobb baj, hogy forrás. Összecseng a szám. Legalábbis amit mondanak. Igen, de mi meg tesszük. Igen, ez a probléma. De az, hogy tesszük, vagy mondjuk. Igen, amikor iskolába jártunk és nem akartunk tanulni, akkor a nagyanyám azt mondta, hogy először tudnotok kell. És utána hinnetekkel, és utána tennetekkel. Tehát ez a vezérmotívum, és ezért tudtunk 44 otthont azért felépíteni, igazán a semmiből. Hát azért doktorunk, hogy így is folytatódjon. Hát de itt van most, hát látom milyen gyönyörű szép család jön ide, Igen, és ők innen fognak számítógépen keresztül meg dolgozni, távmunkában.